Békésvárosi Szociális Szolgáltató Központ Békés és Tarhos önkormányzatok által fenntartott integrált szociális intézmény. 12 féle szolgáltatást végzünk, ebből egy a hajléktalan ellátás. Kicsi 10-20 fős intézményként indultunk, és ahogy az igények alakultak, ilyen kis családi házas ingatlanok a település egyazon pontján lettek bevonva az ellátásba. 50 férőhelyes a szállónk, a legnagyobb telephelyünk 21 fős, a férfiak számára fenntartott szálló, a legkisebb pedig csak 4 fős. Itt élek régóta, nem is tudom, most hirtelen hány éve már egészségkárosodási támogatást kapok, ebből élek. Egy nagy álmunk válhatott valóra egy TIOP-os pályázatból, amikor egy teljes körű felújításon esett át az intézményrendszer. A szobákat igyekeztünk kisebbekre, 2-3-4 fősekre szétosztani. A törekvésünk az volt, hogy minél kisebb közösségeknek kelljen egymáshoz alkalmazkodni. Hát egy szoba társadalomban, Gyuri, hát nagyon jól kijövünk. Hát a többiekkel is úgy általában kijövünk. De hát ha azt nézzük, minden közösségben van összezördülés. Tehát akár nézzük, egy családban is van, hogyha otthon is vannak gyerekek, otthon is van. Itt is vannak néha összezördülések, veszekedések, de olyan nagy problémák nincsenek. 2016-ban merült fel az a lehetőség, hogy kapcsolódjunk a rászoruló személyeket támogató operatív programhoz. Az intézményünkbe 9 és 10 óra között előre meghatározott étlap alapján érkezik az étel. 29 recept közül választhat a konyha, hogy mit főz. Visszajelzések alapján megfelelő, ízletes, hagyományokat szem előtt tartó melegétel érkezik. Itt mindig megvan a kaja, és jó, tényleg határozottan jó a kaja, úgyhogy nem szólhat az ember semmit. Nekem ízlik. Igaz, hogy soha nem voltam válogatós, még a katonaságnál se. Van, amikor savanyú káposzta van, rizses hús, tarhonyás hús, akkor édesség is szokott lenni. Rántott csirkemell, krumpli, kukorica, egy kis répa, akkor van, hogy zöld borsófőzelék, ilyen vagdalt hússal. Pincepörkölt, paprikás krumpli, kolbásszal, rizses máj. Hát a kedvencem például a tejberizs, azt is szoktunk kapni, mert van rajta ilyen, nem is tudom, valamilyen öntet. De az úgy olyan jó a kettő együtt. Most volt pont valamelyik nap. Maradt ki, én még elkértem másnap is. Mondjuk a tészták azok finomak, amiket szoktak csinálni. Ilyen sajtos tészták, meg ilyen húsos tészták, azok jók. Hát én például szeretem ilyen sajtos dolgokat. Hát a rist azt inkább kihagyom. De tűrhető. Ezek maximálisan megfelelnek annak a kritériumnak, amit úgy nevezünk, hogy gasztronómia. Na most ezen természetesen lehet változtatni, lehet hozzáadni egy kis olajat, lehet hozzáadni egy kis sót, vagy borsot, vagy mit tudom én, mit, hogy az embernek a saját ízlése szerint megfeleljen. Én megeszek mindent, nem vagyok úgy válogatós. Csak az én főztem legyen. Mindezek mellett kísérő programban vettünk részt 2018. január 1-től 2019. december 31-ig, ami egy mentális megsegítést jelentett. Klinikai szakpszichológus járt ki ide az ellátottakhoz, és próbálta reintegrálni a maga eszközeivel, pszichodiagnosztikával, egyéni esetkezeléssel, csoportfoglalkozással a lakókat, ellátottakat. Epilepsziával vagyok leszázalékolva, és mennék dolgozni, 4 órában tudnék dolgozni, de hát a felelősséget nem vállalja senki, hogyha esetleg rosszul lennék, akkor...
Elég nehéz ezeknek az embereknek új utat találni, akik hozzánk kerülnek. Elmondható, hogy van, aki több éve nem tud innen kikerülni, annak ellenére, hogy az intézmény az alapfeladatán kívül igyekszik reintegrációs programokkal segíteni az ügyfeleinek a boldogulását, az intézményből való kijutását. Sokkal kevésbé lehet kreatív a szociális szakember egy idős embernél, hogy mit találjunk neki. Ott az idős szenvedélybeteg vagy hajléktalan tartós bentlakásos intézmények irányába tudunk elmenni, sokkal könnyebb dolgunk van ezzel, aki fiatalabb, hiszen meglepő életutakkal jutnak hozzánk, több drága és piacképes jogosítvánnyal, szakmával rendelkeznek, csak valamilyen krízis helyzet okozta nekik ezt a hajléktalan állapotot. Jellemzően vállások, külföldi munkavállalások után való visszatérés, párkapcsolati krízis elég gyakori, ha nem is vállás, de szétköltözés. Több ügyfelünk lakott valamilyen családi ingatlanba. Például, amit utána az örökösök úgy döntöttek, hogy értékesítenek, és ezáltal megszűnt a lakhatása. Széles spektrumú az az életút, amit feltárhatunk. Lehet, hogy az életükben volt egy olyan megakadás, egy olyan krízis, amivel nem tudtak megküzdeni, nem volt meg hozzá a támogató háttér, nem volt meg hozzá a megfelelő megküzdési módszer, ezért lecsúsztak. Én bejártam a világot, 45 országba jártam, mesterszakács vagyok, tényleg ilyeneknek főztem, mint Indira Gandhi például itt Magyarországon, Agassi, Steffi Graf, meg szóval ilyenek nem rejtem vék alá. Picit, hogy mondjam, ha nagyon profán akarom kifejezni magam, a pohár fenekére néztem. De most kezd konszolidálódni a helyzet. A Teremtő Atya megmondhatója majd, hogy mi lesz ebből. Látjuk, hogy minél hamarabb tudunk valakinek egy perspektívát esetleg felvillantani, annál inkább van lehetőség, hogy ebből a rendszerből kikerül, ne várjuk meg a 2, 3, 5, nem ritka akár 10 évet is, hogy itt az intézmény tulajdonképpen megszokja. Felkészült szociális szakemberek vannak itt, akik a fizikai gondozáson kívül igyekeznek lekövetni az egészségi ellátásukat, a munkához jutást menedzselik, önéletrajzot írnak, csoportfoglalkozásokkal önismeretet gyarapítanak, illetve hát próbálunk természetesen munkára motiválni. Sikertörténet, ha sikerül felvenni családtagokkal a kapcsolatot, és hát nem családegyesítés történik, de mégis kiépül újra az a természetes támogatóbázis, ami mentálisan építi az ellátottakat. Nagyon sok sikertörténetet tudunk magunkhoz, hogy nem ide kerül az ellátórendszerbe, hanem utána azt az albéletet fent tudja tartani, munkát tud vállalni. Látjuk, hogy mindezekkel utána rendeződik a családi élet, és sokszor még a múltbéli élethez is lehet kapcsolódni. A hajléktalan ellátás nem az út vége, hanem az út folyamatában egy állomás, és innen ki lehet kerülni. Sok mindenki megtalálhatja a gyerekét, édesapját, édesanyját, és ez szolgálhat valódi segítségül.